Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet tudni róla, hogy van ő, mind gondolkodik, mi történik körülötte, mind jár az agya, rátok hogyan gondol, mit érez, és meglátjuk, hogy mi jön, mi történik itt. Úgyhogy kezdjünk is hozzá, megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni most. Mit lehet tudni erről a szeretett személyről? Lehetséges, hogy elmaradt egy találkozó, vagy ha volt is, akkor nem túl jól sikerült, és ő most éppen ennek a hatása alatt áll, de reménykedik azért abban, hogy valahogy ez majd jól lesz a későbbiekben, illetve hogy ennek nem lesznek negatív következményei, ennek, amit ő most ilyen sötét színben lát. Vagy elmúlt, vagy elmaradt ez a találkozó, tehát hogy ennek reméli, hogy tulajdonképpen majd lesz egy jobb változata. Na és akkor nézzük meg itt a veszteséget. Érdekes, hogy úgy éli meg, minthogyha ez a veszteségként, tehát hogy ez a találkozó, hogyha megtörtént, vagy ha nem, akkor annak legalábbis a lelki háttere, vagy a mély érzelmi háttere tulajdonképpen az olyan furcsa. Tehát abban éli meg a veszteséget, hogy így érzelmileg, hogy ő nem azt kapta, amit várt. Lehet, hogy sokkal mélyebbet várt, vagy fordítva, tehát hogy sokkal kevésbé, sokkal felszínesebb dolgot várt itt, és igen mélyen megérintette őt ez a találkozó, vagy mondom fordítva, tehát hogy sokkal mélyebbet várt, és akkor ez egy kis felszínessé sikerült. És itt tulajdonképpen az is lehet, hogy ennek hatására ő el is bizonytalanodott, hogy itt vannak érzelmek? Kiben? Kire vonatkozik itt ez a szerelem lapja? Hát itt az érzelmek tulajdonképpen a kapcsolatnak hát amit az előbb kérdeztem, hogy vannak érzelmek, tehát hogy a kapcsolat az van még? Vagy már nem működik? Vagy mi van itt a háttérben? Szóval, hogy így ezt a fajta érzelmi veszteséget éli meg ezzel a találkozással összefüggésben, és akkor nézzük a kevés pénzt. Itt elképzelhető, hogy a múlttal összefüggésben vannak benne ilyen hiányérzet, vagy van bent hiányérzeti, illetve azzal kapcsolatosan félelmek, amelyek egy fontos személyre emlékeztetik, vagy egy olyan szituációra, ami mondjuk egy múltban történt eseménynél fontos volt neki az a személy, és ott egy olyan eseményre emlékeztetik. Például mondok egyet, hogy itt a találkozás, vagy ez a látogatásnál volt hasonló megélése már mondjuk egy korábbi kapcsolatban, és akkor ott mondjuk nem jól jöttek össze a dolgok, és most olyan, mintha hasonló érzéseket élne meg,
és annak a rossz előérzete, vagy a szele csapja meg most itt. Tehát, hogy olyan tudat alatt összehasonlítja ezt az elmaradt találkozást, vagy a rosszul sikerült találkozást, az, hogy ő benne hogyan csapódik ez le. Tehát milyen érzelemmel csapódik le ez a találkozó, és ez nem azt jelenti, hogy ez így is történt, hanem azt jelenti itt ez, hogy ez benne ilyen módon csapódik le. Tehát ez az ő saját megélését mutatják ezek a lapok, és nem feltétlenül jelenti a tiédet. Tehát itt jelentheti azt, hogy te úgy élted meg ezt a találkozást, hogy hú, de jó volt, ő pedig mondjuk valami másra számított, és akkor ez kicsit másra sikerült, mint amire ő számított. Na de akkor megnézzük, hogy ebbe hogy jössz te ebbe a képbe, hogy veled történt-e ez a találkozás, vagy valaki mással történt ez a találkozás, és akkor így megkérdezzük azt, hogy ez a szeretett kedves mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatok járnak a fejében a nézővel kapcsolatban. Elképzelhető, hogy itt talán ezt a rosszul sikerült, vagy ezt a rossz élményt ahhoz köti, hogy mármint az előbbi találkozásnak, de itt lehet, hogy te nem hozzád, vagy nem konkrétan hozzád kapcsolódik, de az is lehet, hogy mivel a közlekedésnek, ahol, vagy ahogyan ti egymással viszonyultok, vagy egymáshoz viszonyultok, vagy a közös szokásaitok, azok megváltoztak, illetve annak a megváltozását okolhatja magában, hogy az eredményezett itt valamiféle félreértést, vagy valami, megnézzük, hogy mi a bosszúság itt, hogy mit eredményezett. Hát én nekem úgy tűnik, hogy itt ami megváltozott szokás, az egy olyan vitának, vagy egy olyan beszélgetésnek a következménye, vagy abból következett, tehát nem tudom, hogy melyik volt előbb itt, mert egyeseknél ez lehet, másoknál az. Tehát, hogy vagy a változást megelőzően történt egy olyan vitája, vagy utána, hogy ami otthon történt, és otthon esetleg olyanokat kellett mondania, olyat kellett megélnie, amitől aztán ő ezt úgy hazugságnak éli meg, vagy emiatt kellett neki másképp reagálni. Most ezt úgy tudnám elmondani, hogy például egy nem szokványos időben találkoztatok, és akkor utána, amikor ő hazament, akkor megkérdezték, hogy hol voltál, és akkor hát nem mondhatta azt, hogy vele találkozott valamiért, vagy azért, mert ez egy nem felvállalt kapcsolat, vagy egy titkos találkozásról volt szó, még az is meg lehet, vagy pedig valami más ok miatt nem mondhatta el, hogy konkrétan veled volt, és amit mondott, azt pedig esetleg úgy fölháborodtak rajta, vagy abból vita kerekedett, és akkor így ezt élheti meg veled kapcsolatban, de most nézzük a tolvajt, hogy most akkor ez itt a titkosságot jelenti, vagy a változást, miben reménykedik. Hát
Itt megint arra utalnak a lapok, tehát, hogy a szokásban történt, a kettőtök szokásos találkozásában volt valami változás, és mint mondtam, lehet, hogy más időpontban történt, de lehet az is, hogy másképp zajlott le. Más helyszínen volt, más csináltatok, mint amit szoktatok, máshova mentetek el, és ez egy olyan változást eredményezett így benne, vagy a veled kapcsolatos gondolataiban, hogy attól fél, hogy a kettőtök között meglévő tűz, mondjuk így, szikra, az most kialszik, és nem biztos, hogy lesz, ami azt újraélessze. Itt az utazásra kérnék szépen még. Minden esetre lehet, vagy hát reménykedik abban, hogy itt azért lesznek olyan lehetőségek újrakezdésre, ami viszont megváltoztatja ezt a mostani negatív dolgot. Én azt érzem így, bár nem jött ki így konkrétan az, hogy amit az előbb láttam, hogy ő félre sikerült, vagy nem úgy élte meg a találkozást, amit ő remélt, és az veled kapcsolatos, mert hogy a gondolataiban, mintha annak a folytatása lenne, hogy az ő veled kapcsolatos gondolataiban jelenik meg, hogy itt nem úgy sikerültek a dolgok, ahogy szerette volna. De az is itt van, hogy reméli, hogy azért ebből van jó kiút, van ennek jó következménye, következő lépése. Na és akkor megnézzük azt, hogy mit érez a néző iránt ez a szeretett kedves, mit érez a néző iránt a szeretett kedves, milyen érzései vannak, mit érez a néző iránt a szeretett kedves. Ez a kérdés, hogy mit érez a néző iránt. Olyan, mintha a kettőtök között lévő kapocs az kicsit lazult volna, így a lelki kapcsolódás. Lehetséges, hogy így a testében is most egyfajta szünet van, vagy egy kis távolságtartás, de az is lehet, hogy eddig felvállalta valamilyen szinten ő magában, az érzéseiben felvállalta ezeket a dolgokat, és most úgy próbálja háttérbe szorítani, próbálja elnyomni magában esetleg a szenvedélyt is, de azt, hogy mélyen kapcsolódjon hozzád, azt is. De megnézzük, hogy mit jelent itt a tolvaj. Igen, lehetséges, hogy ezt érezte, vagy érzi, de az is látszik, hogy próbál nem gondolni arra, hogy itt hogy újra kezdjétek ezt a szerelmet, vagy egy új szerelem felé haladjon. Például azt is gondolhatja, hogy itt amiatt, hogy eltávolodtatok, így lelkileg, vagy a köztetek lévő tűz, az most éppen nem lobog annyira, vagy nincs lehetősége lobogni, és ez egyfajta eltávolodást okozhat, és akkor azon gondolkodik, hogy akkor ebből legyen valami újrakezdés, vagy egy más szinten való megújulás, hogy érzelmileg is kötődjetek egymáshoz, de most a katonatisztet kérném szépen, mert ez ugye jelentheti azt is, hogy a kettőtök kapcsolata esetleg munka miatt
van a munka miatt nem tud olyan szoros lenni, mint korábban. Hát lehet, hogy a találkozásoknak az új szokásai, vagy hát a munkahelyen lévő új szokások képezik az akadályát, vagyis hogy a kettőtök találkozása és az érzelem megnyilvánulása is ezért lehet, hogy egy kicsit távolságtartóbb. Előfordulhat, hogy a másik személy nem olyan, hogy egyszerre tud mindent is érezni és gondolni. Most az jutott eszembe, amikor a Harry Potterben Hermione meg a másik két fiú ott ültek és beszélgettek, és Dumbledore-nak az életkoráról, vagyis nem is biztos, hanem a lánynak, aki elárulta végül is, hogy hol van a titkok, vagy a szoba. És akkor, akkor mondta mindig azt, hogy mit érezhetett közben, és erre azt mondta Ron, hogy hát ennyit nem érezhetett, hiszen akkor szét is durrant volna. Tehát vannak ilyen emberek, akik nem tudnak annyi mindent érezni, és például ő, ha egy olyan típusú, aki a munkájára fókuszál, és akkor nem tud az érzelmeire is fókuszálni, akkor lehet, hogy most fölébred benne ez, hogy jaj, itt háttérbe szorultak az érzések, és akkor most, hogy itt mit csináljon, hogy hozza helyre. Szóval ilyenek is lehetséges, hogy például így ennek a félre sikerült, vagy nem egészen úgy sikerült találkozásnak a hatására, ő most elgondolkodott azon, hogy itt mi változott. Hogy itt vajon tényleg az érzelmi lelki eltávolodás történt meg, vagy pedig a szokások változása miatt történt itt az eltávolodás, tehát a munka vagy bármilyen más közbejött dolgok miatt. A lényeg az, hogy ő így az érzéseiben megfigyelte azt, hogy itt valami akadályként itt van benne, és ennek hatására gondolkodik azon, hogy itt valamilyen megújulás kellene, vagy még egy lehetőség van, hogy annak ellenére, hogy itt a távolság meg volt köztetek, annak ellenére, hogy rosszul sikerült ez a találkozás, vagy nem jött össze ez a találkozás, ő mégis azon gondolkodik, hogy akkor itt érzelmileg újítsuk meg a kapcsolatot. Ezt azért mondom, ezt a két változatot, mert itt mivel sokan nézitek, bármelyik lehetséges, tehát, hogy így az is, hogy benne van, hogy ő azon gondolkodik, hogy talán az ő időbeosztása miatt itt eltávolodás, vagy történt az eltávolodás, és akkor neki kellene esetleg ezen változtatni. Bármelyik megoldás benne van. Ezt ti tudjátok, hogy mostan nálatok ez megtörtént-e, vagy nem, és akkor ennek megfelelően tudjátok magatokra alkalmazni, vagy átgondolni, hogy itt mi van. Úgyhogy nézzük meg azt, hogy akkor fog-e tényleg megújuláson nem csak gondolkodni, hanem lépni is e felé. Tehát itt a kérdés az lesz az most, hogy ez a szeretett kedves a néző felé a következő néhány napban, egy hétben fog-e lépéseket tenni, milyen lépéseket fog tenni, tehát irányába, a néző irányába ez a szeretett kedves fog-e lépéseket tenni, mit fog tenni, mire számíthat a néző. Megjelent már itt az előbb is itt az özvegy asszony, aki jelenthet egy, mondom, olyan személyt, aki a családjában van, és aki az előbb is úgy jött ki, hogy mondjuk számon kérte, és annak hatására veszekedés keletkezett, és itt megint azt mutatják a lapok, hogy az ő számonkérése, vagy az ő hatására itt megint vitákra, nagyon durva vitákra is sor kerülhet, és
és ez veled kapcsolatos is lehet, de az is lehet, hogy ez olyan mértékben esik majd neki rosszul, olyan mértékű mm, rossz érzés kelt benne ez a veszekedés, hogy az irántad való, vagy a hozzád való közeledést is megakadályozhatja. És akkor most a betegségre kérnék szépen. Mert megakadályozhatja, mert hogy még mindig arra gondol, hogy itt most mi lehet az igazság, ahogy kezdtük ugye ezt az olvasást. Ott is az volt, hogy nem tudja, elbizonytalanodott, nem tudja, hogy most mi az igaz, nem tudja, hogy hogyan értékelje a dolgokat, és itt most megint ezzel fejezzük be, hogy ez még mindig itt van benne, hogy most akkor mi lehet itt a valóság. Na és akkor nézzük ezt az özvegyasszonyt, hogy mi ez itten. Lehet itt egy olyan személyről szó, akinek semmi pénz nem elég, ez jött így a kevés pénz és a pénzlapjával. Akinek az se jó, ha van pénz, és az sem jó, ha nincsen, mert tulajdonképpen ő mindig rosszul érzi magát. És itt most még a bosszúságra is kérek, mert itt közben, ami jön, kíváncsi vagyok, hogy az hogyan... Az előbb, ami az előbb kijött itt, és annak a folytatásaként érzem én, hogy tök mindegy, hogy itt mi történik valójában. Én mindig találok ott arra, hogy nehézségeket gerjesszen, problémát gerjesszen, és mindig talál olyan mondatot, amiben bele lehet kötni, tehát, hogy így most ezt éli meg ez a szeretet kedves, hogy ez a személy, aki az életére hát, hatással van, a mindennapjaira, aki miatt talán így a problémákat megéli, és ez lehet bárki és bármi, tehát ez nem biztos, hogy személy. A lényeg az, hogy ott, ahogyan ő ezt megéli, ez mindig olyan, hogy ha ezt csinálja, az sem jó, ha azt csinálja, az se jó. Bármelyik ujját harapja meg, mindegyik fájni fog, tulajdonképpen, hogy ő úgy éli meg, vagy úgy látja ezt az egészet. Emiatt aztán ő nem tudja, hogy ebből van-e kiút, vagy mi legyen a kiút, úgyhogy ez alapján, ami itt látható, én nem mondanám azt, hogy itt nagy reményeket látok, arra vonatkozóak, hogy lesz a találkozás, hogy fog hozzád közeledni. Minden esetre ő benne ezzel a szituációval, ami volt, ezzel kapcsolatosan, vagy ami elmaradt, ezzel kapcsolatosan így benne ott lesznek a kétségek, ott lesznek azok, hogy most akkor mit csináljon, de az is ott lesz, hogy itt a befolyásoló tényezőket ő valahogy kezdi úgy értékelni, hogy ő teljesen mindegy, hogy mit csinál, ő jót nem tud tenni. És már ez is valami, hogyha az ember felismeri azt, hogy nem ő benne van a hiba, hanem a környezete úgy értékeli őt már magát, hogy ő csak rosszat tud tenni. És itt ezt látjuk, de az is látható, hogy te egy különleges helyet foglalsz el a szívében, és aki hát gondolatokat ébreszt benne, és cselekvésre készteti őt, úgyhogy ez nagyon jó dolog, mert előbb-utóbb, ha már itt tart, akkor előbb-utóbb ez valamilyen lépéskényszert fog nála eredményezni,
és köszönöm, hogyha ti meg azt lépteitek meg, hogy itt vagytok és nézitek a videót. A leírásban találtok elérhetőséget, amin hozzám tudtok kapcsolódni, és nagyon gyakran fordul elő az, hogy ilyen bizonytalanságot az eredményez, hogyha önértékelési problémával küzd valaki, és ezt az önértékelési probléma, ez mindig karmikus, mint ahogy egy ilyen kapcsolódás is, hogy van az embernek a környezetében egy olyan személy, akinek nem lehet a kedvére tenni, az is karmikus, és ez mind összefügg a belső gyermeksérüléseinkkel, és amíg ezt nem ismerjük fel, és nem kezeljük, addig ez ott fog az életünkben lenni. Ha nem ez a személy, akkor jön majd valaki más. Ha például ő egy édesanyja, akkor jön a testvér, aki majd fogja követni, vagy jön a feleség, a sógornő, akár kicsoda, vagy a munkahelyen a főnök, aki ugyanezt a mintát fogja követni, és ugyanazt fogja bennünk kelteni, azt az érzést, hogy nem vagyunk elég jók. Tehát ez pont olyan, mint hogy az öngyilkossággal nem a problémát oldjuk meg, hanem csak elmenekülünk a megoldás elől, és itt ebben az esetben is egy ilyen kapcsolódásnál, ha kilépünk belőle, azzal nem oldjuk meg, hanem csak kiléptünk, és visszük tovább. Úgyhogy én javaslom, hogy ezen érdemes elgondolkodni. Nekem van ilyen belső gyermekkurzus, ami abban különbözik másoktól, hogy míg máshol megveszed és rád van bízva, addig az enyémben én velem beszélsz, és én segítek abban, hogy felismerd a saját gátjaidat, hogy felismerd, hogy mi az, ami téged blokkol, és mi az, ami miatt neked nem működik a kapcsolat. Ez egy 6 hetes kurzus, és 3 alkalommal beszélgetünk, miközben te azokat a kérdéseket oldod fel magadban, vagy válaszolsz magadban, és oldjuk fel együtt, amelyek téged akadályoznak a kapcsolatban. Ez ügyben is kereshetsz, hogy a családi karmaoldás ügyében is, ez a családállításra hajaz, ahol az örökölt mintákat oldjuk fel, oldjuk ki a családból, úgyhogy ezért is kereshettek, a leírásban található elérhetőséggel, rám írtok, és akkor küldöm azt, hogy hol olvashattok róla bővebbet, meg miről szól, meg minden egyebeket, úgyhogy keresetek bátran. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy megírjátok kommentbe a véleményeteket, köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat is. Még mindig van lehetőség a hype-olásra. Figyelem egyenlőre, mivel hogy a YouTube statisztikák azért jóval le vannak maradva, így amit a múlt héten elkezdtünk kísérletet, abban még nem látom a hatást, úgyhogy kérlek benneteket, hogy a hype-ot is arra is kattintsatok rá. Az sem kerül semmiben nektek, csak egy pöttyintésbe, úgyhogy sőt azt hiszem, hogy a hype-olásra még csak visszaigazolás sem jön, hogy hype-olta, tehát nem úgy, mint a like-nál, hogy megjelenik valahol, én szerintem. Úgyhogy köszönöm, ha ezt megteszitek, és a csatornát ezzel is népszerűsítitek, és amíg nem találkozunk, addig minden jót kívánok mindannyiótaknak. Sziasztok!